Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy egészen elképesztő kérdést fogunk körbejárni. Mi van akkor, ha a valóság nem egy, hanem sok? És mi van, ha nem csak, hogy sok világ létezik, de egy napon talán kapcsolatba is léphetünk velük? Maradj velem, mert ez a téma egyszerre tudományos, filozofikus, sőt, kicsit sci-fi is. Aztán mesélj te is a kommentek között, mit gondolsz erről az egészről? Mi történik valójában, amikor hallasz valamit? Képzeld el, hogy egyedül ülsz egy szobában, halk zene szól a háttérben, odakintről beszűrődik a madarak csicsergése, és a távolban talán egy autó is elhalad. De most figyelj, ezek az hangok valójában nem hangok, legalábbis nem abban az értelemben, ahogy az agyad érzékeli őket. Odakint, a koponyát falán túl nincsenek hangok, nincsenek dallamok, se madárének, se emberi beszéd. Ott kint csak levegő molekulák vannak, amelyek össze-vissza lögdösik egymást, mint egy túlzsúfolt koncert közönsége. És ez az össze-vissza lögdösődés, ez maga a hanghullám. A hang csak egy sűrűségváltozás, egy nyomásingadozás a levegőben, egy hullám, ami terjed. A hang, amit hallasz, pusztán az agyad értelmezése egy külső molekuláris káoszról. A hanghullám. Akármilyen összetett is, szétvontható egyszerű hullámokra. Ezeket hívjuk színuszhullámoknak. Mintha csak apró kis rezgő húrokat fognánk, amik külön-külön zengnek, de együtt kiadják Mozartot. Vagy éppen engem, most. És tudod, mi a döbbenetes? A kvantummechanikában is van ilyen hangzás. Csak éppen ott nem levegő molekulák mozognak, hanem valószínűségek. A fizikusok ezt hívják szuperpozíció elvének. Ez azt jelenti, hogy egy kvantumrendszer, például egy elektron nem egyféle állapotban van, hanem többféle lehetőség keverékében. Pont úgy, ahogy a hanghullám is több színuszhullám összege. Ahogy az agyat képes külön választani a kinti zajok tengerében az anyukát hangját, vagy egy kutya ugatását, úgy a kvantumvilágban is elválaszthatók. A különböző lehetőségek, de csak addig, amíg meg nem próbáljuk megmérni őket. Akkor az egész rendszer összeomlik egyetlen valóságra. De hogy miért és hogyan? Na, az már egy másik történet. Sőt, egy egész világegyetemnyi történet. És most kapaszkodj meg. A hanghullámok világa nem csak hasonlít a kvantummechanikára, hanem térképet is adhat hozzá. Egy analógiát, amivel érthetőbbé válik az, amit a fizika 100 éve próbál kimondani. A valóság nem olyan, mint egy könyv, amit lineárisan olvasunk, hanem inkább, mint egy zenekar, ahol minden hangszer egyszerre játszik, csak épp a legtöbbjük hangját nem halljuk meg. Te csak az egyik hangra vagy hangolva, a többiről nem is tudsz. De attól még ott vannak, és most jön a nagy kérdés. Mi van, ha ez a hangoltság nem örök? Mi van, ha átkapcsolhatunk más hullámokra, más valóságokra? Mi köze a hangoknak a kvantumvilághoz? A hangokról már tudjuk, nem mások, mint sűrűségingadozások a levegőben. Ezek az ingadozások azonban nem önmagukban léteznek. Minden hang, legyen az egy zongora hang, vagy egy kisgyerek nevetése, összetett hullám, amit lebonthatunk egyszerűbb színuszos komponensekre. Ezek a komponensek függetlenek egymástól, és önállóan is értelmezhetők. Ez a tulajdonság, hogy a hullámok egymás mellett létezhetnek, anélkül, hogy összezavarnák egymást. Nem csak a levegőben terjedő hangokra jellemző. Ez az, amit a fizikusok szuperpozíciós elvnek neveznek. Most képzeld el, hogy egy kis tó partján állsz, és kavicsokat dobálsz a vízbe. Minden egyes kavics körül körkörösen terjedő hullámok indulnak. És ha egyszerre több kavicsot dobsz be különböző pontokon, a hullámok átfedik egymást, de nem akadályozzák egymást. A tóvize, mint közeg, képes egyszerre több hullámot is hordozni, és azok minden ponton összeadódnak. Nem zavarják egymást, hanem egyszerűen együtt léteznek.
Ez nem csupán egy látványos természeti jelenség, ez a kvantumvilág alapelve. A kvantummechanikában létező úgynevezett hullámfüggvény is pontosan így viselkedik. Egy részecske, például egy elektron, állapota nem egyetlen jól meghatározott hely vagy mozgás, hanem több lehetőség szuperpozíciója. Olyan ez, mintha az elektron egyszerre több helyen lenne, vagy egyszerre több irányban forogna, csak épp nem szó szerint, hanem matematikai értelemben. Ezek a lehetőségek, ezek a kvantumhullámok összeadódnak, akár csak a hangok a levegőben, vagy a hullámok a tóvizén. Ez a szuperpozíció adja a kvantummechanika varázsát, és egyben a rémálmát is. Mert ha minden lehetséges állapot egyszerre létezik, akkor vajon miért pont azt az egyet érzékeljük, amit érzékelünk? Miért nem halljuk az összes hangot egyszerre? Miért nem látjuk az összes világot egyszerre? A válasz kulcsa talán abban rejlik, ahogyan az agyunk működik. Vagy pontosabban, ahogy a világegyetem agyaként működik a kvantumrealitás. Ahelyett, hogy minden szuperponált állapotot egyszerre észlelnénk, mi, mint megfigyelők, csak egyetlen szeletét érzékeljük a teljes kvantumhullámnak. Mintha csak egy adott frekvenciára lenne hangolva az érzékelésünk. Ahogy az emberi fül nem hallja az ultrahangot, úgy az elménk sem érzékeli a másik világokat. Ez a szelekció nem tudatos. Nem te döntöd el, hogy melyik világban ébredsz reggel. A kvantumfolyamatok lefolyása, és főként a mérések eredményei determinálják, hogy melyik hullámkomponenst érzékeled valóságnak. És itt csúszik be az első igazi kvantumcsavar. Mi van, ha a többi komponens nem tűnik el, csak egyszerűen nem vagy rá hangolva? Ha igaz a szuperpozíció, akkor ezek az alternatív világok, az egyéb hangok továbbra is ott vannak, csak te nem érzékeled őket. Ez az a pont, ahol a fizika tudománya átcsúszik a filozófia és a science fiction határvidékére. De a történet itt még csak most kezd izgalmassá válni. Mert ha minden hullám együtt létezik, és te csak egyet érzékelsz, akkor jogos a kérdés, mi van a többi világgal? És főleg, léteznek-e egyáltalán, vagy csak matek az edész? Létezik sok világ, vagy csak egy? A kvantummechanika egyik legmeredekebb, de legkomolyabban vehető következménye az, amit úgy hívunk sokvilág értelmezés. Ezt a gondolatot egy fiatal fizikus, Hugh Everett vetette fel az 1950-es években. Azt mondta, mi lenne, ha nem kéne megmagyaráznunk, miért válik valósággá csak az egyik lehetőség a sok közül, amikor megfigyelünk egy kvantumrendszert. Mi lenne, ha nem is válnánk el semmitől, hanem minden lehetőség megvalósulna. Csak épp más-más világokban. Ez elsőre úgy hangzik, mint egy jól sikerült multiverzumos Marvel film plottja, de a fizika nem poénból vette elő. A sokvilág elmélet, angolul many worlds interpretáció, egy teljesen matematikailag érvényes következtetés abból, amit már úgy is elfogadunk, a Schrödinger egyenletet és a szuperpozíciót. Ha komolyan vesszük a kvantummechanika hullámfüggvényét, és elismerjük, hogy az minden lehetőséget tartalmaz, akkor a mérés pillanatában nem összeomlik az univerzum egyetlen valósággá, hanem a világ szétágazik. Az egyik ágban például te most ezt a szöveget olvasod, a másikban lehet, hogy már becsuktatad az ablakot, és egy harmadikban talán nincs is interneted. Részvétem. Minden mérés, minden döntés, minden kvantumesemény új világokat szül. És ez a rendszer nem csak úgy filozófiailag létezik, a fizikai egyenletek szerint ez a legegyszerűbb megoldás. Nem kell magyarázkodnunk, nem kell hullámfüggvény összeomlást bevezetnünk, csak el kell fogadnunk, hogy mi csak egy világ vagyunk a sok közül. De akkor miért nem látjuk a többit? Nos, ahogy a hanghullám analógiában elhangzott, a hullámok elbeszélgetnek egymás mellett anélkül, hogy zavarnák egymást. A fizikai világ úgy tűnik, ugyanígy működik.
a mi hullámunk nem zavarja a másik hullámot. A sok világ tehát nem úgy létezik, mint párhuzamos dimenziók, ahol egymásra lehet sétálni, hanem úgy, mint frekvenciák egy zenében, amiket nem hallasz, mert nem vagy rájuk hangolva. A kérdés az, tényleg léteznek ezek a világok? Vagy csak egy kényelmes mese, hogy ne kelljen kimondani, hogy a kvantummechanika értelmetlen? A válasz, nos attól függ, milyen értelmezést választasz. A fizika ugyanis, bármilyen furcsa is, nem tud dönteni. A matek működik, a mérés eredményt ad, de a mögöttes valóságot, hogy mi történik valójában, nem írja le semmilyen mérés, csak a modell. A sok világ értelmezés tehát lehet, hogy igaz, de lehet, hogy soha nem tudjuk bizonyítani. Vagy talán mégis. Mert van egy apró reménysugár, ami az egész képletet megváltoztathatja. És ez nem más, mint a Schrödinger egyenlet hibája. Miért nem zavarják egymást a párhuzamos világok? Ha tényleg minden kvantum lehetőség megvalósul, és minden mérés szétválasztja a valóságot több világra, akkor logikus kérdés, miért nem találkozunk soha a többi világgal? Hol vannak ezek az alternatív ínyeink? Miért nem integet át soha senki a másik oldalról? A válasz kulcsa a kvantummechanika egyik legmélyebb és legvarázslatosabb alapelve, a szuperpozíció és a linearitás. Képzeld el, hogy egy tóban több kavicsot dobsz különböző helyekre. A hullámok, amiket keltenek, szépen keresztül futnak egymáson. Nem ütköznek össze, nem torzulnak el, nem keverednek össze visszavonhatatlanul. Minden egyes hullám a saját szabályai szerint halad tovább, és amikor újra elérnek a parthoz, ott ugyanazt a mintázatot adják, mintha a többiek ott sem lettek volna. Ez a viselkedés csak akkor valósul meg, ha a közeg, például a víz vagy a levegő, lineárisan viselkedik. Ez azt jelenti, hogy a rendszer válasza, a visszatérítő erő arányos a zavarás mértékével, például az elmozdulással. Ez a tulajdonság garantálja, hogy a különböző hullámok függetlenül is értelmezhetők. A kvantummechanikában ugyanezt történik. A hullámfüggvények, amelyek a részecskék állapotát írják le, lineáris egyenlet szerint fejlődnek az időben. Ez az egyenlet nem más, mint a híres Schrödinger egyenlet. Márpedig, ha ez az egyenlet tökéletesen lineáris, akkor minden világ, minden szuperpozíciós komponens úgy haladhat tovább, mintha a többi nem is létezne. Mint amikor egy zenekarban minden hangszer külön-külön saját szólamát játsza, de egyik sem zavarja a másikat. Az eredmény harmónia, vagy legalábbis káosz, amit harmóniáként érzékelünk. Ezért nem zavarja meg egyik világ a másikat. Ezért nem találkozunk soha másik önmagunkkal, aki a reggeli helyett inkább kávét főzött. Mert a Schrödinger egyenlet, a kvantumvilág gerince nem engedi meg a világok közötti interferenciát, ha minden marad tökéletesen lineáris. Ez a különválasztottság olyan teljes, hogy még az elméleti fizikában is sokáig úgy gondolták, nincs semmi mód, hogy bármilyen méréssel érzékelni tudjuk a többi világot. Egyszerűen nem léteznek a mi számunkra, mint ahogy egy rádió sem fogja a frekvenciákat, amelyekhez nincs hangolva. De itt jön a fizika egyik legizgalmasabb kérdése. Mi van, ha a Schrödinger egyenlet nem tökéletes? Mi van, ha picike, szinte észrevehetetlen nem lineáris elemek is megbújnak benne? És ha igen, akkor lehet, hogy a világok mégis hatással lehetnek egymásra. Miért nem tudjuk, melyik értelmezés igaz? A kvantummechanika több mint 100 éve velünk van, mégis van benne valami furcsa. Minden működik, de senki sem érti igazán miért. A képletek tökéletesen jósolnak meg kísérleti eredményeket, a technológia, lézerek, félvezetők, MRI rájuk épül. És mégis, ha azt kérdezed egy fizikustól, de mégis mi történik valójában a kvantum szinten, akkor nem fogsz egyértelmű választ kapni. Miért nem? Mert több lehetséges magyarázat is létezik,
és egyik sem bizonyítható jobban, mint a másik. Nézzük meg a legismertebbeket. Koppenhágai értelmezés. Ez volt az első és sokáig a legnépszerűbb. Azt mondja, hogy a hullámfüggvény csak egy valószínűségi leírás, ami azonnal összeomlik, amint megmérünk valamit. Addig minden lehet, de a mérésnél egyetlen lehetőség valósul meg, és kész. Mintha az univerzum véletlen számgenerátorral választana. De Broglie-Bohm-féle pilot wave elmélet. Itt a részecskék mindig is valódi dolgok, konkrét helyük van. A hullámfüggvény pedig csak egy iránytű, amely megmondja, merre mozduljon a részecske. Ez olyan, mint amikor egy GPS navigál, de maga az autó ténylegesen halad. Nem valószínűségi felhőként, hanem határozottan. Sok világértelmezés, erről már beszéltünk. Itt nincs összeomlás. Minden lehetőség megtörténik. Minden egyes kvantum esemény új világokat hoz létre. Az összeomlás csak illúzió, mert te csak abban a világban maradsz, amelyikbe épp beleestél. És vannak még mások is. Kvantum Bayesi értelmezések, kvantuminformációs megközelítések, sőt, vannak olyanok, amik szerint az egész csak statisztikai varázslat, és a valóság nem is létezik önmagában. Csakis a megfigyelő tudatában, a közös bennük, mindegyik ugyanazt a matematikát használja. Mindegyik ugyanazt a Schrödinger egyenletet veszi alapul. És ez a baj, mert ha minden értelmezés ugyanazt a jóslatot adja, és minden méréssel ugyanazt tapasztaljuk, akkor honnan tudhatnánk, melyik a helyes? Ez olyan, mintha több különböző elmélet is képes lenne megmagyarázni, miért esik le a kenyér a vajas felével lefelé, de mindegyik szerint pont úgy történik, ahogy megfigyeljük. Csak épp az egyik szerint ez balsors, a másik szerint kvantumfluktuáció, a harmadik szerint pedig a párhuzamos valóságok bosszúja. És egyik sem cáfolható, mert minden ugyanúgy történik a külvilágban. Ezért hívjuk ezeket kvantummechanikai értelmezéseknek, nem elméleteknek. Mert nem mondanak mást a megfigyelésekről, csak mást mesélnek arról, hogy mi van a képletek mögött. De van egy remény, egy pici rés a pajzson. Mi van, ha a Schrödinger egyenlet valójában nem teljes? Mi van, ha hozzáadhatunk valamit? Valami picit, valami rejtettet, ami talán különbsége ez a világok között. Mi lenne, ha az egyenlet nem lenne teljes? A kvantummechanika szíve a híres Schrödinger egyenlet. Ez írja le, hogyan változik egy kvantumrendszer állapota, vagyis a hullámfüggvény az időben. Ha úgy tetszik, ez az egyenlet a kvantumvilág forgatókönyve. Megmondja, hogy egy adott kezdeti állapotból hogyan fejlődnek a lehetőségek. És most kapaszkodj meg, az összes kvantumértelmezés, legyen az sok világ, koppenhágai vagy de Broglie-Bohm, ugyanazt az egyenletet használja. Ez azt jelenti, hogy mindegyik elmélet tökéletesen jósolja meg a mérések eredményeit. Teljesen ugyanúgy. A különbség csak a magyarázatban van, nem az eredményben. Ezért nem tudunk dönteni köztük. De mi van akkor, ha az egyenlet nem pontos, vagy legalábbis nem teljes? Itt lép színre Steven Weinberg, Nobel-díjas fizikus. Ő vetette fel az ötletet, mi lenne, ha a Schrödinger egyenlethez hozzá lehetne adni bizonyos apró, nem lineáris tagokat. Olyan extra kiegészítéseket, amelyek eddig túl kicsik voltak ahhoz, hogy észrevegyük őket, de mégis ott vannak. Ami igazán megrázó ebben a gondolatban, az nem az, hogy módosítanánk egy egyenletet, hanem az, hogyha ez a módosítás létezik, akkor végre lehetne különbséget tenni a kvantumértelmezések között. Ez olyan, mintha végre kinyílna egy ajtó, amin átleshetünk a színfalak mögé. Nem csak megjósolhatnánk, mit tapasztalunk, hanem talán megérthetnénk, miért rossz tapasztaljuk. És ez még nem minden. Ha ezek az extra, nem lineáris elemek valóságosak, akkor nem csak a sok világ értelmezés válik tesztelhetővé, hanem olyan dolgok is lehetővé válnának, amik eddig csak a science fiction világában léteztek.
Itt nem csupán alternatív valóságokról van szó, hanem olyan hatásokról, amelyek túllépnek a tér és az idő megszokott korlátain. Ezért óriási jelentőségű Weinberg ötlete, mert ha a Schrödinger egyenlet nem teljesen lineáris, akkor egy csomó olyan dolog válik lehetővé, amit a hagyományos fizika kategorikusan kizárt. Képzeld el, kommunikáció fénysebességnél gyorsabban, információküldés visszafelé az időben, üzenetváltás a kvantummásolatainkkal, más világokkal. Persze ezek még csak elméleti lehetőségek, de mégis, ha egyetlen apró eltérés felforgathatja a teljes valóságképünket, akkor muszáj megvizsgálnunk, hogy ott van-e. És itt jön képbe egy másik zseni, aki nem csak komolyan vette Weinberget, hanem tovább is ment a gondolatmenetben. És azt mondta, ha ez igaz, akkor építhetünk kvantumtelefont. Mit jelent a linearitás, és miért fontos? A lineáris szó a fizikában olyan, mint a jó zongora hangolás egy koncert előtt. Ha minden rendben van vele, akkor észre sem vesszük. De ha elhangolódik, a teljes dallam hamissá válik. Ugyanez igaz a kvantummechanikában is. A Schrödinger egyenlet lineáris. Ez azt jelenti, hogy ha két hullámfüggvényt összerakunk, mondjuk egy elektron kétféle állapotát, akkor azok nem zavarják egymást, hanem párhuzamosan léteznek. Szép, szabályos, jó előre kiszámítható módon. De mi is pontosan ez a linearitás? Képzeld el, hogy egy rugóra súlyt tapasztasz. Minél nagyobb a súly, annál jobban megnyúlik a rugó. Ha kétszer akkora súlyt teszel rá, kétszer annyira nyúlik meg. Ez az arányosság a linearitás lényege. Az ilyen rendszerekre könnyű képleteket írni, jóslatokat készíteni, és ami még fontosabb, meg lehet bennük bízni. A hullámok világában ez azt jelenti, a hatások összeadódnak. A tóba dobott két kavics hullámai nem akadnak össze. A levegőben terjedő két különböző hang nem keveredik szét végzetesen. És a kvantumvilágban is pontosan ez a helyzet, amíg a hullámfüggvények linearitása fennáll. Ez a linearitás az oka annak is, hogy a kvantummechanikai rendszerek elképesztő pontossággal jósolhatók meg. A legjobb kísérleti eredmények a világon, például az elektron mágneses momentumának mérése 10/10 jegy pontossággal egyeznek a Schrödinger egyenlet előrejelzéseivel. Ez nem kis dolog, de lineáritás nélkül, akkor jön a káosz. Ha a rendszer nem lineáris, akkor az hatások nem különülnek el egymástól. Egy kis változás máshol máshogyan reagál. És az egyik világ belefolyhat a másikba. A hullámok már nem függetlenek. Egymásra hatnak, elhajlanak, összeomlanak, vagy éppen felerősítik egymást. Egy ilyen világban a szuperpozíció már nem adható össze tisztán. És ez paradox módon pont, hogy jó hír. Mert ha a Schrödinger egyenlet nem teljesen lineáris, akkor nyomot hagyhat a világban. Akkor talán láthatjuk a többi világ hatását. Talán érzékelhetjük a kvantumszomszédokat. És igen, akár beszélhetünk is velük, legalábbis elméletben. Mert egy ilyen világban már nincs tökéletes elkülönülés. Az információ szivároghat, a frekvenciák egymásba lóghatnak, a párhuzamos világok talán nem is olyan párhuzamosak, és innen már csak egy lépés, hogy valaki komolyan megpróbálja felhívni a másik énjét. Spoiler, valaki megtette, és úgy hívták József Polcsinski. Mikor szűnik meg a szuperpozíció? A szuperpozíció a kvantummechanika egyik legvarázslatosabb jelensége. Egy részecske, mondjuk egy elektron, lehet egyszerre több helyen, több állapotban, több lehetséges jövő előszobájában. Ez persze nem azt jelenti, hogy szó szerint ott ugrál 3 különböző polc tetején, hanem azt, hogy a fizikai valósága egy hullámfüggvényen belül szétterjed, mint egy hanghullám, amely több frekvenciát tartalmaz egyszerre. De mégis, ha ez ennyire alapvető,
akkor miért nem látunk soha egy macskát egyszerre élőnek és holtnak, vagy egy embert egyszerre éppen kilépni az ajtón és visszafordulni? Hol van az a pont, ahol a varázslat véget ér, és a valóság eldönti, mi legyen? A válasz ott kezdődik, ahol a linearitás határai elmosódnak. A szuperpozíció ugyanis nem örök. Csak addig működik, amíg a rendszer kicsi és izolált. Például egyetlen elektron egy mágneses térben, vagy egy foton egy interferométer belsejében. De ha a rendszer túl komplex lesz, például ha az elektron kölcsönhatásba lép a környezetével, vagy ha a fotont érzékeli egy detektor, akkor a szuperpozíció dekoherálódik. Ez egy technikai kifejezés, ami annyit jelent, az állapotai többé már nem tudnak összhangban lenni, mint egy hang, ami elhangolódott. A hullámfüggvény szétcsúszik, és a lehetőségek már nem interferálnak. Ekkor lép be a képbe a klasszikus fizika. Ez nem azonos a hullámfüggvény összeomlással, amit a koppenhágai értelmezés hirdet. A dekoherencia egy objektív folyamat, nem igényel megfigyelőt. Elég, ha a rendszer kapcsolatba lép a környezetével. Például hőmérséklettel, rezgésekkel, fényekkel, más részecskékkel, és már is megszűnik a kvantumos viselkedés. Mintha egy halk szimfóniát hirtelen elnyomna a fúró hangja az utcán. Tehát a szuperpozíció nem tűnik el, csak elveszti a jelentőségét. Az alternatív lehetőségek ott vannak, de már nem tudnak kommunikálni egymással. A kvantumvilág csöndbe burkolózik, és helyét átveszi a makroszkópikus, hétköznapi valóság. Ezért nem látunk szuperponált macskákat. Mert amint egy rendszer elér egy bizonyos komplexitást, vagy kapcsolatba kerül elég sok más rendszerrel, a szuperpozíció dekoherálódik, és mi csak egyetlen állapotot észlelünk. De mi van, ha ez a folyamat nem teljes? Mi van, ha bizonyos rendszerek képesek mégis megőrizni a kvantumkapcsolatokat? És ha hozzáférnénk ezekhez, talán észlelhetnénk a másik világokat. Ez nem puszta spekuláció. Mert jön egy fizikus, aki megmutatja, ha a Schrödinger egyenlet picit sem lineáris, akkor már nem csak, hogy elméletileg, hanem matematikailag is levezethető, hogy beszélni lehet a másik éneddel. És ezt az ötletet úgy hívják Everett-Wheeler telefon. Mi történik, ha a Schrödinger egyenlet nem teljesen lineáris? A kvantummechanika világában a Schrödinger egyenlet olyan, mint egy gyönyörűen megkomponált szimfónia. A hangjegyek tökéletes sorrendje, minden hang a helyén, semmi disszonancia, és minden résztvevő, legyen az elektron, foton vagy épp Higgs bozon, követi a partitúrát. Ez a rendszer lineáris, tiszta, elegáns. De mi lenne, ha valaki becsempészne egyetlen hamis hangot, egyetlen kis módosítást? Egy pici csavart, ami épp csak eltéríti a dallamot. Egy olyan tagot, ami nem illik bele a lineáris egyenletbe, de ott lapul és várja, hogy felfedezzük. Itt jön a képbe Steven Weinberg, aki a kvantumelmélet egyik legnagyobb koponyájaként felvetette, mi van, ha a Schrödinger egyenlet valójában nem tökéletesen lineáris. Ez elsőre csak matematikai kekeckedésnek tűnhet, de ha igaz, akkor a hullámfüggvényben új típusú megfigyelhető mennyiségek, úgynevezett nem lineáris obszervábilisok jelenhetnek meg. Ezek nem úgy viselkednek, mint a megszokott pozíció, lendület vagy spin. Ezek nem lokálisak, vagyis az egész hullámfüggvényre kiterjednek, mintha egy zenei hang egyszerre szólna az összes hangszeren keresztül. Ez pedig kinyitja az ajtót olyan lehetőségek előtt, amelyek eddig csak a képzeletben léteztek. És ezt nem valami garázsfizikus írta le egy blogon, hanem egy Nobel-díjas tudós egy hivatalos szaklektorált publikációban. A gondolat olyan forradalmi volt, hogy sokan elsiklottak felette, de egy ember nem, József Polcsinski. Ő vette a Weinberg által bedobott ötletet, és eljátszott vele. Pontosabban, végigvezette a matekot,
és megmutatta, mit jelentene, ha az egyenlet valóban nem lenne lineáris. Az eredmény olyan, mintha hirtelen rájönnél, hogy a telefonod nem csak a barátod hívásait tudja fogadni, hanem a párhuzamos univerzumban élő másik te üzeneteit is. Polcsinski kimutatta, hogy szinte bármilyen kis eltérés a lineáritástól lehetővé tenné, hogy információt küldjünk entanglált, összefonódott részecskepárok között. Nem csak szinkronizálni őket, mint eddig hittük, hanem valódi, hasznos információt átküldeni egyik helyről a másikra, akár fénynél gyorsabban is. Ez már önmagában is szentségtörés a fizika templomában, hiszen a speciális relativitás elmélet Einstein gyöngyszeme szerint semmi nem haladhat gyorsabban a fénynél. Semmi. De Polcsinski szerint, ha a Schrödinger egyenlet csak egy hajszányit is eltér a lineáritástól, akkor a kvantum összefonódás hírré válhat. Egy kvantum SMS, egy kvantum telegram a másik sarokból. És itt még nem állt meg. Mert ha ezt az elvet tovább viszed, akkor nem csak térbeli, de időbeli üzenetküldés is lehetséges. Igen, jól hallottad, visszafelé az időben. Ezen a ponton már nem is sci-fi, hanem szürreális tudomány tánca határon innen és túl. De Polcsinski igazi elméleti fizikushoz méltón nem elégedett meg a döbbenettel. Megpróbált egy olyan nem lineáris kvantummechanikát megalkotni, amely nem szegi meg az ok-okozati rendet. Tehát nem omlik össze tőle a teljes fizika. És ekkor jött a nagy áttörés, egy új konstrukció, egy gondolatkísérlet, ami elméletileg megmutatta, ha megfelelően módosítod a kvantummechanikát, akkor üzenetet küldhetsz saját más világbeli énednek. Ez lett az alapja annak, amit úgy hívunk Everett-Wheeler telefon. És hogy hogyan működik? Nos, a következő fejezetben megnézzük, hogyan hívhatod fel saját kvantumhasonmásodat. Tudományosan, természetesen. Üzenhetsz a jövőbe, vagy más világokba? Képzeld el, hogy van egy telefonod, amivel nem a szomszédot, nem a marsot, hanem egy másik téged tudsz felhívni. Egy olyan téged, aki más döntést hozott, más irányba nézett, másik valóságba csúszott a kvantumforgatagban. Ez nem a Dr. Strange folytatása, hanem egy nagyon is valós elméleti lehetőség, amit József Polcsinski mutatott be a kvantummechanika nem lineáris módosításain keresztül. A készüléket így nevezte el Everett-Wheeler telefon. Nevét Hugh Everettről, a sokvilág értelmezés atyjáról és John Archibald Wheelerről, az ő mentoráról kapta. Egyfajta kvantumhíd a világok között. Na de hogyan működne egy ilyen eszköz? Nem gombokkal, nem képernyővel, hanem kvantummérések sorozatával, amelyek maguk idézik elő a világok szétválását, és közben titokban információt csempésznek át a hasadékokon. A kulcsszereplő egy kicsi, de hatékony eszköz, a Stern-Gerlach berendezés. Ez egy olyan mérőeszköz, amely elektronok spinjét képes kimutatni. A spin itt nem forgást jelent szó szerint, inkább egyfajta kvantumbelső irányultságot, ami vagy felfelé up, vagy lefelé down állhat. Attól függően, hogyan mérjük. A gondolatkísérlet így zajlik: 1. Elindítasz egy elektront a Stern-Gerlach eszköz felé. A mérés pillanatában a világ ketté válik. Az egyik verziódban az elektronnak spin leértéke lesz, a másikban spin fel. 2. A kétféle te ettől kezdve párhuzamos világokban él tovább. Egyikük a spin le, másikuk a spin fel verzióban. Az egyik te vagy, a másik egy kvantummásolat. Nevezzük csak másik neked. 3. Most következik a trükk. Te, aki a spin le világban vagy, teszel valamit az elektronoddal. Vagy nem teszel. Ha úgy döntesz, hogy átállítod a spinjét felfelé, az információ. Ha nem nyúlsz hozzá, az is információ. Ez egy egybitnyi döntés. 4. Ezután mindkét világban az elektron bejut egy különleges térbe, ahol a hullámfüggvény nem lineárisan viselkedik. Ez a rész elméleti,
Ilyen mező egyelőre nem létezik, de ha létezne, képes lenne összekeverni a két világ információját, szépkenve azt a teljes hullámfüggvényen. Dave, a másik te, aki a spinfel világban él, ismét megméri az elektront. És most jön a varázslat. Ha az első te nem változtatott, akkor az elektron ugyanúgy spinfel marad. Ha átállította, akkor a másik világban élő te meglepve tapasztalja, hogy az elektron spinle lett. Ezzel megtörtént. Egy darab információ átjutott az egyik világból a másikba. Egy bitnyi üzenet a kvantum multiverzumból. Ez persze nem jelenti azt, hogy ki tudod cserélni a szomszédod döntéseit. Nem tudsz beszélni azzal a verzióddal, aki milliómos lett kriptovalutából, vagy aki soha nem regisztrált a közösségi médiára. Az Everett Wheeler telefon csak olyan világok között működik, amelyek a telefon működése által keletkeztek. Ez egyfajta zárt hurkú kommunikáció, csak azokat a hasadékokat tudod elérni, amelyeket te magad hoztál létre a mérés során, de ettől még. Ez az első alkalom, hogy a kvantummechanika keretein belül valaki konkrétan megmutatta, hogyan lehetne üzenetet küldeni a párhuzamos valóságok között. Egy új korszak hajnalán állunk, legalábbis elméletben, és mint minden úttörő gondolatnál, a kérdés nem az, hogy lehetséges-e, hanem az, hogy merjük-e egyáltalán komolyan venni. Mit tud a kvantumtelefon? A kvantumtelefon, azaz az Everett Wheeler telefon elsőre olyan, mint egy tükkös bűvészmutatvány. Egyetlen bit információt képes áthozni egyik kvantumvalóságból a másikba, és ehhez csak annyit kell tenni, hogy szuperpozícióba hozod a részecskét, megméred, módosítod vagy nem módosítod, majd újra megméred egy másik peáltal, és közben keresztülengeded egy elméleti, nem lineáris kvantumtérmezőjén. Egyszerű, nem? Na jó, egyáltalán nem az. De az elmélet működik. Matematikailag levezethető, logikailag koherens, és, ami a legmeglepőbb, nem mond ellent semmilyen ismert fizikai törvénynek, feltéve, hogy elfogadjuk a Schrödinger-egyenlet minimális nem lineáritását. Ez nem egy rádió, nem egy mikrofon, nem egy e-mail. Ez egy olyan kommunikációs forma, amely nem az időben vagy a térben, hanem a kvantumvalóság szerkezetben működik. De van vele egy kis gond. Ez a kvantumtelefon jelenleg csak egy bit információt képes továbbítani. Egy igen-nem kérdést, egy villanást, egy döntést. Egy üzenetfoszlányt a világok között. És mi lenne, ha több bitet akarnánk küldeni? Ha mondjuk meg akarnánk írni a teljes másik valóságunknak. Szia, itt vagyok. Létszi, küld vissza a lottószámokat. Na, itt jön a csavar. A kvantumtelefon nem skálázható egyszerűen, mert minden egyes új részecske, minden új elektron, minden új mérés újabb világokat szül. Ha egyszerre több elektronnal próbálsz kommunikálni, azzal nem több üzenetet küldesz, hanem több világot generálsz, és a kommunikáció elkenődik a különböző ágak között. Mintha 100 üzenetet küldenél szét 100 párhuzamos univerzumba. Mindegyik csak egy morzsát kapna. Ez a telefon tehát nem egy kényelmes csevegőeszköz. Inkább olyan, mint egy kvantumvészhívás. Egy különleges, egyszeri, nagyon pontosan beállított eseménysorozat, amelyen keresztül egyetlen jelentőségteljes döntést át tudsz juttatni a valóság határán. De még így is, ez valami elképesztő. Mert ha egyszer sikerülne fizikailag is realizálni egy ilyen nem lineáris hatásokat tartalmazó mezőt, vagy legalább bizonyítékot találni a nem lineáritás létezésére, akkor a valóság többé nem lenne zárt doboz. És ez nem csak a kvantumfizikát, de a tudományfilozófiát, az időfelfogásunkat, sőt az identitásunkat is teljesen átrajzolná. A kvantumtelefon tehát nem egyszerűen egy hipotetikus eszköz. Ez egy tükröt tart elénk, azt kérdezve. Valóban készen állunk arra, hogy meghalljuk, mit mondanak a többi világok. Hol húzódik a határ a fantázia és a tudomány között.
A kvantumtelefon gondolata lenyűgöző, de egyben veszélyes is. Nem azért, mert rossz kezekbe kerülhet, hanem mert olyan könnyű benne hinni, mint egy szép mesében. Hiszen ki ne akarná azt hallani, hogy beszélhet a másik énjeivel, hogy van egy világ, ahol más döntéseket hoztunk, és talán jobban, bölcsebben, bátrabban éltünk. A tudomány itt óvatos. Nem azért, mert nem mer nagyot álmodni, hanem mert tudja, az álmok és az igazság között ott van a kísérlet. És az Ezeret Wheeler telefon, bármilyen elegáns is, még mindig csak elmélet. Egy gyönyörű, logikus, bravúrosan felépített elméleti szerkezet, ami még nem találkozott a valóság ellenállásával. És ez kulcsfontosságú, mert a tudomány nem attól lesz tudomány, hogy zseniális ötletei vannak, hanem attól, hogy ellenőrizhető, hogy próbára lehet tenni, hogy megmérhető. A kvantumtelefon esetében azonban ez egyelőre nem adott. Ahhoz, hogy az egész konstrukció működjön, szükség lenne egy olyan mezőre, amely nem lineárisan módosítja a kvantumállapotokat. De ilyen mezőt még senki nem látott. Nincs nyoma, nincs kísérleti bizonyíték. És ami még nehezebb, ha létezik is, annyira finom, annyira elhaló, annyira kicsi a hatása, hogy lehet, hogy 100 év alatt sem tudjuk kimutatni. És mégis. A tudományban néha pont ezek az elméletek a legfontosabbak, amelyek nem adnak választ, csak kérdést, amelyek nem ígérnek technológiát, csak új gondolkodásmódot, amelyek, mint a kvantumtelefon, nem biztos, hogy megépülnek valaha, de gondolatban kinyitnak egy ajtót, amin egyszer talán beléphetünk. Hiszen ne feledjük, a fekete lyukakat is matematikai különcként írták le először. Az idődilatáció is csak papíron létezett, amíg a GPS rendszer nem bizonyította. A kvantummechanikát maga Einstein is gyanakvással figyelte, mondván, Isten nem kockázik. Ma pedig ezek a fantáziák alapjai a világképünknek. Így hát a kérdés nem az, hogy a kvantumtelefon valóság vagy mese, hanem az, hogy elég bátrak vagyunk-e tovább gondolni a valóságot. Mert van valami mélyen emberi abban, hogy válaszokat keresünk olyan kérdésekre, amelyeket talán soha nem tudunk megválaszolni. És ha közben olyan eszközöket alkotunk, mint a kvantumtelefon, legyen az akár csak papíron, akkor az emberi szellem nem gyengül, hanem erősödik. És talán ez a tudomány valódi ereje. Nem az, hogy megmondja, mi igaz, hanem az, hogy nem hagyja abba a kérdezést. Egy világ, vagy sok hazugság. A kvantumtelefon és a nem lineáris Schrödinger egyenlet lehetősége egyfajta intellektuális provokáció. Felkínálja a gondolatot, hogy nem csak egy valóság létezik, hanem sok. És ezek a világok nem csak elméleti konstrukciók, hanem talán ténylegesen létező rendszerek, amelyek valamilyen formában képesek egymással kapcsolatba lépni. De itt jön a neheze. A tudomány története tele van olyan ötletekkel, amelyek nagyon meggyőzőek voltak. Egészen addig, amíg meg nem próbáltuk őket tesztelni. És akkor vagy elhasaltak, vagy kiderült róluk, hogy csupán a vágyaink projektálásai voltak a képletek vásznára. Ezért fontos megkérdezni, nem arról van-e szó, hogy csak okosan álcázott vágyálmokat építünk az egyenletekbe. Hogy a sok világ értelmezés, a kvantumtelefon, vagy akár a beszélj a másik éneddel. Narratíva valójában nem a valóságról, hanem rólunk szól. Hiszen a gondolat, hogy minden döntésed máshogy is megtörténik valahol, hogy minden lehetőséget valóra vált egy másik világban, iszonyúan vigasztaló. Csak épp lehet, hogy nem igaz. És ha ez a remény csak egy jól hangzó metafora, amit ráragasztunk egy amúgy működő, de közömbös matematikai modellere, akkor félrevezetjük önmagunkat. És mégis, ha a Schrödinger egyenlet valóban nem lineáris lenne,
akkor nem lenne többé elméleti különbség a világértelmezések között. Akkor a sok világ nem csak értelmezés lenne, hanem valós fizikai struktúra. És ezzel együtt a kérdés, hogy melyik világ az igazi, értelmetlenné válna, mert mindegyik az. Ez a pont, ahol a fizika szinte átlép a filozófiába. Azt kérdezi, ha minden világ létezik, akkor mit jelent egyáltalán valósnak lenni? Ha minden lehetőség megtörténik, akkor mi értelme a döntésnek? Ha üzenetet tudunk küldeni egy másik énünknek, akkor melyikünk az eredeti? És itt megfordul a szereposztás, mert eddig a kvantumfizika tűnt valami távoli, furcsa, elvont dolognak, de most egyre inkább személyessé válik. Olyan kérdéseket tesz fel, amelyek nem csak az univerzum természetéről, hanem a saját létünkről szólnak. Nem véletlen, hogy a kvantummechanika szinte vonzza a spiritualitást, a misztikát és a popkultúrát. Mert olyan kérdéseket hoz felszínre, amelyekre minden ember válaszokat keres, függetlenül attól, hogy érti-e az integrál számítást. De a tudomány valódi formájában nem a hitre épít, hanem a kételyre, és ez különbözteti meg a mesét a felfedezéstől. Ezért, mielőtt elhisszük, hogy kapcsolatba léphetünk más világokkal, előbb meg kell tanulnunk újra kérdezni. Mit tudunk biztosan? Mit feltételezünk csak, és mi az, amit csupán szeretnénk igaznak hinni? Mert lehet, hogy a sok világ valóságos, de az is lehet, hogy csak sok jól hangzó illúzió. És a tudomány akkor teszi a legtöbbet, ha segít meg különböztetni a kettőt. Mi marad nekünk, hétköznapi embereknek? Miután bejártuk a kvantummechanika legrejtettebb zegzugait, üzeneteket küldtünk a párhuzamos világokba, megremegtettük az időt és a valóság szerkezetét, most érdemes feltenni a legegyszerűbb kérdést. Jó, de ez nekünk mit jelent? Nem vagyunk kvantumfizikusok, nem írunk egyenleteket szalvétára, nem építünk otthon Stern-Gerlach képet a mikróból, de mégis ez a világ a miénk is. Ha a valóság valóban több rétegből áll, ha minden döntés más jövőket szül, ha az univerzum nem egy könyv, hanem egy regényfolyam, akkor ebből valamit éreznünk kell, valamit meg kell értenünk. Először is, ez a gondolat méltóságot ad a döntéseinknek, mert még ha minden lehetőség megtörténik is valahol, ebben a világban te vagy az egyetlen, aki itt él, ebben a testben, ebben az időben, ezekkel a következményekkel, és ez a tény értéket ad minden igennek és minden nemnek, amit kimondasz. Másodszor megmutatja, hogy a világ nem fekete-fehér, hanem szinte végtelenül árnyalt. A kvantummechanika nem azt mondja, hogy semmit sem tudunk biztosan, hanem hogy a valóság sokkal összetettebb annál, mint amit a hétköznapi intuícióval fel tudunk fogni. Ez a fajta alázat a világ bonyolultságának elismerése talán az egyik legszebb emberi képesség. Harmadszor, ez a téma inspiráló. Nem kell értened a részleteket ahhoz, hogy lelkesedni tudj érte. Elég, ha tudod, hogy a tudományban még mindig vannak igazi kérdések, olyan kérdések, amelyekre senki sem tudja a választ. Ez azt jelenti, hogy van hely új gondolatoknak. Hely neked is. És végül a kvantummechanika minden furcsaságával együtt az emberi kíváncsiság diadala. Mert ez az elmélet nem úgy született, hogy egy bölcs mágus a hegytetőről lekiabálta a válaszokat. Nem. Ez a tudás generációk kitartó munkájából, kísérletekből, kételyekből, újrafogalmazott kérdésekből született. Ez a mi kollektív örökségünk. Szóval mit visz haza ebből a hétköznapi ember? Talán azt, hogy a valóság nem unalmas, hogy a mindennapok mögött egy elképesztően izgalmas, rejtélyes és szinte költőien működő univerzum húzódik meg. És ha ez igaz, akkor az, hogy te most itt vagy, gondolkodsz, kérdezel, keresel, maga is egyfajta kvantumcsoda. Lehet, hogy nem fogsz kvantumtelefont építeni, de az is lehet, hogy épp azáltal változtatod meg a világot, hogy érdekel, hogyan működik.
És néha ez épp elég. A kvantumvilág rejtélye csak matek vagy több annál. Ahogy eljutottunk a kvantumtelefon ötletétől a valóság természetének mély filozófiai kérdéseihez, elérkeztünk egy ponthoz, ahol muszáj megállnunk és feltenni a végső kérdést. A kvantummechanika csak egy működő matematikai rendszer, vagy egy ablak a valóság valódi természetébe? Sokan azt mondják, ne bonyolítsuk túl. A Schrödinger egyenlet működik, tehát elég, ha kiszámoljuk. Amit kiszámolhatunk és kész. Ez az onvaló Shut up and calculate iskola. Nem baj, ha nem értjük, csak számoljuk ki a jó eredményt, és építsünk rá technológiát, műholdat, emerit, kvantumszámítógépet. De van, aki nem éri be ennyivel. Van, aki azt kérdezi, de mi ez az egész? Hogyan képes egy részecske egyszerre két helyen lenni? Mi dönti el, mikor omlik össze a hullámfüggvény? Mi van a mérések mögött? Miért viselkedik az anyag másképp, ha nézzük? És itt jön be az, amit Einstein úgy hívott, valóság. Nem a matematikai struktúrák világa, hanem az, ami ténylegesen történik odakint, függetlenül attól, hogy mit mérünk, vagy hogyan kérdezzük. A kvantummechanika értelmezéseinek sokfélesége, sok világ, koppenhágai Pilot Wave, kvantuminformációs nézőpont azt mutatja, hogy a matek ugyanaz, de a jelentés hiányzik, vagy legalábbis nincs egyértelmű válasz rá. És ez nem csak a fizikusokat zavarja, ez egyetemes emberi kérdés. Mert ha nem tudjuk, mi történik a legalapvetőbb szinten, akkor miből gondoljuk, hogy értjük a világot? Hogy megbízhatunk az érzékeinkben, a döntéseinkben, a tapasztalatainkban. Ez nem szkepticizmus, ez alázat. Annak a beismerése, hogy a természet nagyobb nálunk, bonyolultabb, furcsább, rétegesebb. És ettől ez szép. A kvantummechanika nem csak technológiai forradalom, hanem gondolkodásbeli forradalom is. Arra kényszerít bennünket, hogy újraértelmezzük a fogalmainkat. Mi az, hogy létezni? Mi az, hogy okozni? Mi az, hogy én? És ha már itt tartunk, lehet, hogy a kvantummechanika nem az univerzumot írja le, hanem azt, hogy milyen kapcsolatban vagyunk vele. Nem a dolgok természetét, hanem azt, hogyan tudunk kérdezni. Milyen válaszokat enged meg a valóság, és miket nem. Ez a fajta korlát nem kudarc, hanem útjelző. A világ nem rejti el a titkait, csak arra vár, hogy jó kérdéseket tegyünk fel. És talán ez az igazi kvantumográs. Amikor nem csak kiszámoljuk a valóságot, hanem töprengünk is rajta. És most, hogy végigjártuk ezt a különös, néha kanyargós, néha lenyűgöző gondolatösvényt, csak egy kérdés marad. Te mit kérdeznél a világegyetemtől, ha tudnád, hogy válaszol? Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kicsit különös, de annál izgalmasabb gondolatkísérletben a kvantumvilág határmesdjein. Remélem sikerült úgy átadnom ezt a témát, hogy nem csak érthető, hanem gondolatébresztő is volt, mert végső soron nem az a cél, hogy minden kérdésre választ kapjunk, hanem hogy egyre jobb kérdéseket tegyünk fel. Ha van véleményed, kérdésed, vagy csak megosztanád, hogy szerinted létezik-e másik te valahol a valóság kvantumperemén, írd meg bátran a kommentek között. Komolyan mondom, ez a csatorna a gondolkodók terepe, és mindig örülök, ha kialakul egy jó beszélgetés a videók alatt. Ha úgy érzed, hogy értéket kaptál ettől a tartalomtól, és szeretnéd támogatni a csatorna munkáját, nézd meg a csatorna tagság lehetőségeit. Extra tartalmak, közösségi szavazások és kulisszák mögötti részletek is várnak rád. És persze, ha még nem tetted meg, iratkozz fel, és nyomd meg a kis harang ikont is, hogy ne maradj le a következő tudományos utazásunkról. Rengeteg más izgalmas témáról is készítettem videókat. Nézz körül a csatornán, biztos vagyok benne, hogy találsz olyat, ami téged is megszólít. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!